Nagyon büdös ezzel. Kacinc hűvösünk. Miért biztos Jó. Az elég is sokkal járni. Nézzetek, hogy várja. Még van először kaja. Még van, mert fel a... Nekem tetszik, hogy írják. Legalább nem igazi, hogy esetleg valami beesik, én nem. Ups. Mi van neki? Hát mi van neki? Jaj! Megkezdődsz? Jaj! Hát mi jaj? Jaj! Jaj! Király a következő? Jaj! Mi van neki? Jaj! Nem kéne. Puszi, van még egy. Az már nem a tiéd, Lucy! Puszi, az a enyém. Lucy! Aj, Lopsi! Nem Lopsi, de mindegy. És te... Jól vagy. Jaj! Nem a tiéd. Gyere! Puszi! Biciklézéshez. Igen. Végre nem úgy nézek ki, mint valami csöves. Most nézd, nem mindegy. Nem. Apa, húzd már a fejedre, nem? Húzd már a fejedre. Van? Tudjátok, hogy melyik? Igen. Köszönöm szépen. Köszönöm. A dobozokból itt elve valami. Ez nem a kutyáé, ez a mamáé. Mi a kutya is szereti a parfümöt. Ja, ilyen volt nekem, most fogyott el. Ausztrál mamái. Nehéz. Elkezdjük? Aj, ki van? Jézus, a papír. Ez nincs meg, ugye? Nem. Vasod van benne egy figura, ami még nincs meg. Jó fogom. Kutyának nincs semmire, mert nincs a kutyának. Kivéve az. Kivetted az üvegből, az hova? Mert? Jól néz ki a mama? Jól néz ki a mama? Jól néz ki?
de még mindig nem lehet tudni, mi van benne, viszont segítek, jó? Kényelmes? Igen. Mert be tudsz olvasni, meg tanulni. És kivétezni ágyokat olvasni. Így is jó pofa, amikor így lecsukod. Aha. Ja, itt is leakít. Aha. Elidéket. Elidékedte. Elidékedte. Ez az utolsó, úgyhogy... Luna! Ez az utolsó. Ding bekommst. Hazahozzuk. Wow. Fú. Nem profkó. Én eszik az őrüsi előtt. Jó a fejedre egyáltalán? Most még jó? Ezzel sapka se kell szerintem. Nem. Azért nekem jó van a Türelem rózsát terem. Türelem rózsát terem. Mi ez a nagy doboz? Ki mondtad is meg? Doboz. Nehéz? Emeld meg. Könnyű? Tehát a doboz. Akkor még van. Szép ki van tenne. Nincs ebbe semmi. Papír. Mi? Ha még valamit kitalált. Jaj, Edin! Jaj. De jó, meg egy doboz. De nem durák. Nem egy doboz. De jó! Daniel, die hat's kaputt rein. Ezt hogy raktad bele? Összerakta. Összerakta biztosan. Mindig azt mondod, hogy ízé kell, nem? Új serpenyő. Igen. Amerikai. Amerikai is ennyi. És ez mi? De ez már megint keresni kell. Gabó? A sok fizében. Mi ez? Nincs semmi. Nincs semmi benne. Karácsonyfa. Van segítek. Szerintem még holnap reggel is itt lesznek. De az mi? Nem tudom. Szerintem nem. Talán. De nincs rajta. Látom. Ti látjátok? Igen. Nem.
I'm going to help mommy a little bit. Don't tell her where it is exactly, but Azt mondom, hogy egy fehér gömböd van. Igen, az. A másikat nem tudom. how are you getting on, Bianca? Csak még az első zacskónál. And how many do you have? 8. Lennon, what about you? How many bags do you have? 4. 4. Are you on the first one? Yes. Vagy nem állunk ki neki rögtön. Jó. Jó van, mama. Csak repül. Vigyázz!